amit nagyon remélek. Nem szenvedek én tovább, kinyitom az iskolát. De csak mára! Ismerkedtünk a számokkal, betűrengeteggel, s mi is olyan korán keltünk, mikor a nap kell fel. Kiolvastunk minden könyvet, mit a táskák rejtett, az írásunk napról napra egyre szebb és szebb lett. Szorgos kezünk festés színez, szinte sose fárad, rajzainknak szüleink is csodájára járnak. Tornaórás és lasálás, oly fürge a lábunk, ugrik szökkel, mint a szöcske, szinte meg sem állunk. Iskolánk egy kis időre búcsút intünk néked, de ne aggódj, visszatérünk, nem hagyunk el végleg. Pihenjen most asztaltábla, füzet, radírkréta, tudjátok, a diákoknak szünet is jár néha. Úszástábor, napfürdőzés, ám ha őszbe érünk, tudjuk, nagyon hiányzol majd, s újra visszatérünk. Jó hírrel jön a nyári szél, betekint az ablakon. Füzetet lát mindenkinél, s ceruzát az ablakon. Asztalon. Bebújik az ablakrésembe az ajtókulcsukán, végig simít meleg szépen a diákok homlokán. Termünkbe a mai naptól nem hoz más, csak illatot, lángos pizza, naptej, fagyi, paprikás liszt halakon. Vár minket a drága nagy strandjával a Balaton. Ó, de vártam a szünetet, és minden nap korán kelek, és most végre megérkezett a vágyóvált nyári szünet. Tankönyvek fizetén, gyertek csak szépen pihenni, szeptemberig adatotok, addig, amíg én jövök. Vége van, a szívünkben béke van, holnap nem kell korán kelni, nagy táskákkal útra kelni, bennük mindenféle holmi, hogy ne késsünk el loholni, szállni buszra, villamosra, járdát vagy pedál taposva, hisz már majdnem 8-ra jár, vége már. Jaj, ne essék félreértés, nincsen ebben semmi sértés, mert történjen bármi, szeretünk ide járni. Aki nem, magára vessen, másik iskolát keressen. De hát olyat hol talál, hol nincs óra, nincs tanár, hol a tudást ingyen adják, a nebulót lógni hagyják. A mesében sincs olyan, iskola vagy évfolyam. Örvendezzünk hát mindnyájan, hogy szünidő újra nyár van. Aki elfárad, pihenjen, kinek mennie kell, menjen. Szívében ne legyen tüske, iskolánkra legyen büszke. Ha jó volt a bizonyítvány, unjon, s ha egy kicsit hitvány, ne csüggedjen, nézz előre, bizonyíts be majd jövőre, hogy többet ér. De most vége, itt a vakáció végre. Hol cselekkeltek is kópék? Késtél, oly rég vártalak, jól esik már elnyújtózni, itt a lombos fák alatt. Nem kell tankönyv, írkatáska, pihán most a csengetés. Rengeteg a tennivalóm, felsoroljam, nem kevés. Holnaptól már nem kezdődnek oly korán a reggelek, ha kirúg az ágy magából, komótosan felkelek. Vár a bicajtól vaslabda, képregény a könyvtárban, cseresznye és véndiófa csalogat, hogy megmasszom. Zöld pázsiton hápergőzöm, pillangókat kergetem. Kifürkészek a környéken minden árnyat fejteket. Majd a strandon kipirultam, sikoltozva dalolva. Vizicsúztál, ördögeként csúsztam a habokba. Jó, hogy itt vagy vakáció, nézd, mindenki ünnepel, hisz tudjuk, hogy velünk nyaralsz, szeptemberig itt leszel.